A Térségi Vállalkozók Egyesülete 2010-ben alakult. Fő célja Sümeg és térsége gazdasági fejlődésének elősegítése, a helyi és térségi vállalkozók helyzetbehozása, a tőke minél nagyobb arányban való helyben forgatása. Ez a kis film Mutasd meg, lendíts fel a vállalkozásod, vállalkozói együttműködés című LEADER pályázat keretében készült közösségi jelleggel. Célja, hogy a helyi vállalkozók tevékenységét minél szélesebb körben megismerjék, elismerjék. A program keretében 16 kisfilm készült, amelyek a példás együttműködés eredményeképpen bemutatják az Egyesületet és a tagok közül 15 vállalkozást. Sokfélék vagyunk, különböző területeken dolgozunk, de összefogtunk, hogy egymás vállalkozását segítve a városért is tegyünk. Ismerjenek meg hát bennünket, mi vagyunk a Térségi Vállalkozók Egyesülete. Manutanya üzletemet 1996-ban nyitottam. Kezdetben egy kisebb helyiségben jóval kisebb árukészlettel kezdtünk. Fontosnak tartottam, hogy főként fejlesztő játékokat tartsunk az üzletben, amik minden egyes darabja minőségi tanúsítvánnyal rendelkezik. Ám a folyamatos kereslet miatt egyre bővítettük a kínálatot. Fejlesztő játékokon kívül már szinte mindenféle játékot árusítunk az üzletünkben. Fontos, hogy megfizethető áron adjuk ezeket a viszonylag jó minőségi játékokat. Fontosnak tartom, hogy a gyerekek kezébe kerülő játékok semmilyen veszélyt ne jelentsenek számukra, hanem elérjék céljukat, hogy játékosan fejlesztenek. Ma már több mint 20 cégtől szerzünk be játékokat. Vannak olyan cégek, ahonnét közvetlenül a gyártótól hozzuk, rendeljük a játékot, ezzel sikerül elérnünk azt is, hogy az ár megfizethető legyen. A játékok széles skáláját kínáljuk a vásárlóknak, a bébi játékoktól egészen a felnőtt játékokig. Üzletünkben egyéni kéréseket, kívánságokat is igyekszünk teljesíteni. Azokat a játékokat, amiket éppen mi nem forgalmazunk, vagy éppen elfogyott és nem tartunk, nem találhatóak az üzletbe, kérésre, egyéni kívánságra beszerzünk és itt árusítjuk. Fontos, hogy egy megfelelő törzsvásárlói réteget alakítsunk ki, amihez a személyes kapcsolat és a megfelelő kiszolgálás nagyon fontos. Sok olyan vásárlónk van, akik tőlünk kérnek tanácsot. Akik tanácstalanok abban a helyzetben, hogy éppen egy kisfiúnak vagy egy kislánynak egy bizonyos életkorban milyen játék az, amit legjobban tudnánk ajánlani, és amivel ő a legnagyobb örömöt okozhatná. Nagyon jól esik, amikor ezek a visszatérő vásárlók, ha csak azért is lépnek be üzletünkbe, hogy megköszönjék az előző tanácsokat, és legközelebb ugyanúgy a tanácsainkra hagyatkoznak. Mindig is tetszettek a régi, klasszikus, múlt századi hangulatú lakberendezési tárgyak. Mivel a környéken nincsen ilyen üzlet, úgy gondoltuk, hogy egy ilyen üzletrésszel bővítjük a kínálatunkat, ezzel egy nagyobb vásárlói réteget tudunk megszólítani. Örülök ennek az ötletnek, mert itt is már törzsvásárlóink, messziről, városon kívül visszatérő vendégeink, vásárlóink is vannak. Az itteni árukínálatot is folyamatosan bővítjük, hol én keresek újabb és újabb cégeket, hol egyedi kívánságokra hozunk különböző lakberendezési tárgyakat. A manufaktúra kézműves ajándékait is árusítjuk egy ideje üzletünkben, amelyek a saját műhelyünkben készülnek. Ezek kézműves, egyedi, régi angol recept alapján készülő szappanok, illetve olyan textil lakberendezési tárgyak, amik egy hangulatos, kellemes otthonnak megfelelő kiegészítői lesznek. A nálunk árusított játékok és lakberendezési tárgyak iránt egyre nagyobb a kereslet.
Jövőbeni terveinkben szerepel, hogy egy weboldalt és webáruházat hozunk létre, ahol a Sümegen kívüli embereket is megszólíthatjuk a nálunk kapható tárgyakkal, illetve a beszerzést is megkönnyíthetjük. Mivel árukészletünk folyamatosan bővül, mindenképpen szeretnék egy nagyobb üzlethelyiségbe költözni, ahol sokkal több mindent és sokkal szebb, megfelelőbb környezetben, hangulatban kínálhatnánk a vevőinknek. A Manufaktúra kézműves műhelyben jelenleg csak a kézműves termékek gyártása folyik, ám a jövőbeni terveinkben szerepel, hogy gyerekeknek kézműves foglalkozásokat tartanánk ott, illetve egy olyan bútorstúdiót alakítanánk ki, ahol régi vintage hangulatú bútorokat hoznánk létre, illetve újítanánk fel.